Sziasztok, Banni vagyok a Pontus Dive-tól, és rengeteg kérdést kaptam az Ocean Reef Full Face Mask kapcsán, aminek örülök, hiszen ebből látszik, hogy érdekel titeket a téma, illetve izgalmasnak találjátok. A másik ilyen kérdés, ami sokszor felmerül, de nem csak a Full Face Masknál, a sima búvárkodásnál is, mi történik, ha belehányunk? Hát gyakorlatilag ugyanazt kell csinálnunk, mint a rendes reduktornál, folyamatosan nyomjuk az adagoló gombot, ugye ezáltal kijön a rendszerből, ami belekerült a maszkba, kiürül, ugyanígy tudunk üríteni. Most, ha véletlen benne marad valami, akkor mivel nagyon nehéz vizet juttatni bele, ugye ez is egy másik kérdés volt, ezért egyszerűen levesszük, kitakarítjuk, visszavesszük, és egy darab levegő kifújással gyakorlatilag a nyomáskülönbség miatt a teljes maszk kiürül. Tehát itt ugye meg is válaszoltam azt a kérdést, hogy mi van, ha víz jut bele. Nagyon-nagyon nehéz vizet belejuttatni, ezt a tanfolyamon is meglátjátok. Még ha elhúzzátok az arcotoktól, akkor is viszonylag nehéz vizet belejuttatni. Köszönöm a rengeteg kérdést, hogyha fölmerül meg bennetek, akkor tegyétek fel kommentbe, kövessetek, mert hamarosan újabb tartalom érkezik ez ügyben. Sziasztok!